Sziasztok, like és srácok, itt vagyunk egy jó videóban is, abban a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk. Maxet rank 15-re próbáljuk fölvinni. És bocsánat, hogy egész eddig nem volt videó, de hát nem volt. Erre nincs most magyarázatom, egyszerűen nem volt kedvem vágni. A kurva anyádat! Aztán ennyi. Nem akarok egy ilyen muszáj youtuber lenni, aki nem éppen akkor csinálja, amikor nincsen kedve hozzá. Nem inkább egy ilyen, aki így akkor csinálja, hogyha akarja is. Olyan okos vagy, de olyan kurvára okos vagy. Gondoltál rá, hogy taníts? Írjátok le kommentbe, hogy 1-től 10-es skálán milyen jó leszek majd Max-el. A 10 az a zsomasz szint, az 1 az meg a kezdő. Tippre saját magamat 1-re értékelném. Azt elhitted. Azt A kurva anyádat! benyaltam a fagyit. Mi a gyász? Ez hogy kerül a vízre? Jó, ezért mondtam, hogy én magamat 1-re értékelném. És 1 kupa kell, és akkor van meg a 200 kupa. Mármint a 17.200. Úgy most az 50 feliratkozó is egyre nagyobb célom felug, úgyhogy már van 47 talán. Szóval már csak 3 feliratkozó kell, srácok. Az legyen meg. Úgy mindenféleképpen lájkoljátok a videót, akármilyen béna is vagyok. És iratkozzatok is fel. És csengő se felejtsétek el benyomni, hogy értesítést kapjatok, ha kijön 2 évente egyszer egy új videó. Na gyere, na gyere. Nem úgy értem, hogy nekem gyere. Én olyan... Ezt újra kellett volna játszani. Mindegy, ez már így marad. Szerintem most ezt. Az meg kiadta az émber, az milyen skiném, azt még nem is láttam. Rikónak jó skine van. Mi a gyász? Ez ki a gyász? Vagy mi a gyász? Nem tudom. Ez mi? Ez a wasabia! Ez a wasabia! Ez a wasabia! Ez annyit sebez. Most nem profintoljuk valamiért. Inkább ne pontozzátok a komment szekcióba, valami mást írjatok a komment szekcióba, csak segítse a algoritmust, az a lényeg. Jó, 3. hely, az szerintem egy átlagos. Az egy ilyen átlagos, nem? Hülye srácok, ha még 1-et vinelünk, akkor megvan a sushi, és amíg 20-at vinelünk, akkor megvan a mi az rank 15. És amíg 3-an feliratkoznátok, akkor meg lenne a 25. Mi? Akkor meg lenne az 50. Csak kérdezem, ki a jobb videós? Mr. Beast
Vagy én, hát az elég, hogy nem én. Mi a gyász? Hey, pici pác! Mit csinálsz? Lehet, hogy mindet így kellett volna kezdeni, nem? És ezzel csak növeljük a professzionális esélyeinket a 0-ról 2-re. Azt, hogy... Ember, ez mi a gyász? Mi a gyász mondtam, de szerintem az lesz oda bevágva, hogy mi a... Majdnem még a kutya se szarik. Jaj. Srácok, ezt a videót, ezt a részt most szerintem fel fogom gyorsítani. Csak azért, mert fel legyen gyorsítva. Hagyjatok már békiben! Ezt nagyon megúsztam, ember. Akkor mégsem lesz lelassítva, hogy mi egy gyász az. Bocs, srácok, a háttérzajokért. Hoppá. Úgy nem fura, hogy a zene, hogy ember és Kenjivel játszik. Itt láttam valakit. Ó, Gigi. Nem tudom amúgy én ezeket az új karaktereket, nem szoktam Brawl Stars-hozni. Egynek sem tudom a nevét. Gondolom van az a Domino, az a Dominos. Ez a ez a... Mi az? Ez a grill sárkány. És én meg itt le fogok kempelni középre, és nem vagyok senkitől, közel jöjjön. Vagy csak megpróbáljon. Tű. Gigi. Srácok, még egyet kell nyernünk, de akkor azt most egyből meg kell nyernünk. 2 wasabi, az jó, nem? Inferno! Nekem még mi jött? Max le és Fang lett. Egy egyszerű kis hot, ezt át is nyomom. Jó, hogy nem lehet átnyomni, ez ne olyan jó. Klubban valamit írtak. Na,
Ha ezt a meccset most bevinelem number one-ra, akkor megvan. De akkor muszáj number one-ra vineljem. Gyerekek. Nem, mintha én felnőtt lennék. Ja, ezek ellen number one-ra hagyjon már békiben. Na nézzük. Figyeljetek, a kempelek, akkor még egy number 2-t össze is tudok hozni. És ember... A menekülős kiskacsagja. És mínusz egy kupa. Ez annyira bánt. Úgyhogy nem bírom elrak. Jó, hagyjon már békén, hát ki volt az a Kenji, vagy ki az? Ki az a krokodiló, bombardiló, vagy mi az? Hát mi a gyász? Jó, srácok, lájkoljátok és iratkozzatok fel, ha még nem mondtam volna. Sziasztok!